egyszer volt, hol nem volt. Volt egyszer egy özvegyasszony, s annak egy macskája. Nagy macska volt már, de éppen olyan nyalánk volt, mintha kis macska lett volna. Egy reggel is mind felnyalta a lábasból a tejet. Megharagudott az özvegyasszony, jól megvertes, elkergette a háztól. A macska elbújdosott a falu végére, s ott nagy szomorúan leült a híd mellé. A híd végén ült egy róka is, lógatta a lompos farkát. Meglátja azt a macska, neki fut, s játszadozni kezd a róka farkával. A róka megijed, felugrik, megfordul. A macska is megijed, hátrál, s felborzolja magát. Így nézték egymást egy darabig. A róka sohasem látott macskát, s a macska sohasem látott rókát. Mindegyik félt, de egyik sem tudta, mit csináljon. Végtére a róka szólalt meg. Ugyan, ha meg nem sértem, nem mondanám meg az úr, hogy miféle nemzetség? Én vagyok a kacor király. Kacor király? Soha hírét nem hallottam, bizony pedig hallhattad volna, minden állatot meg tudok regulázni, olyan nagy a hatalmam. Megszeppent a róka, s nagy alázatosan kérte a macskát, hogy legyen vendége egy kis csirkehúsra, minthogy már délfelé járt az idő, s a macska nagyon ehetnék volt, nem várt két meghívást. Elindultak hát a róka barlangjába. A macska hamar beletalálta magát a nagy uraságba, s örvendett, hogy a róka olyan tisztelettel szolgálja, mintha valóságos király volna. Urasan is viselkedett, keveset szólott és sokat evett, ebéd után álomra dőlt, s azt parancsolta a rókának, ügyeljen, hogy senki se háborgassa, amíg alszik. A róka kiállott a barlang szájához strázsálni. Hát éppen akkor ment el ott a kisnyúl. Hallod-e te kisnyúl, itt ne járj, mert az én uram a kacar király alszik, s ha kijő, majd nem tudod, merre szaladsz. Minden állatot megreguláz, olyan nagy a hatalma. Megijedt a kisnyú, szép lassan elkotródott, s egy tisztáson lekuporodva azon gondolkozott. Ki lehet az a kacor király? Soha írét sem hallottam. Arra bódorgott egy medve is. Kérdi tőle a nyúl. Hova megyen? Járok egyet, mert nagyon unatkozom. Jaj, erre ne járj, mert a róka azt mondja, hogy az ő ura a kacor király alszik, s ha ki ő, majd nem tudod, merre szaladj. Minden állatot megreguláz, olyan nagy a hatalma. Kacor király, soha hírét sem hallottam, már csak azért is arra megyek, legalább meglátom, milyen az a kacor király. El is indult a medve a róka barlangja felé. Hallod-e te medve? Kiált rá a strázsa. Itt ne járj, mert az én uram a kacar király alszik, s ha ki ő, nem tudod, merre szaladj, minden állatot megreguláz, olyan nagy a hatalma. Erre a medvének inába szállt a bátorsága, szó nélkül megfordult, s visszatért a kisnyúlhoz. Ott találta a kisnyullal a farkast és a varjut is. Panaszolták, hogy ők is éppen úgy jártak. Ki lehet az a kacor király? Soha hírét sem hallottuk, mondták mindnyájan, s mind azon tanakodtak, mit csináljanak, hogy megláthassák. Abban állapodtak meg, hogy meghívják ebédre a rókával együtt. Mindjárt el is küldték a varjút meghívni a vendégeket. Mikor a róka meglátta a varjút, nagy méreggel kifutott, s összeszitta, hogy megint alkalmatlankodik. Eltakarodj innen, nem megmondtam már, hogy az én uram a kacor király, ha ki ő, majd nem tudod, merre szaladj, minden állatot megreguláz, olyan nagy a hatalma.
tudom, nagyon jól tudom, nem is a magam jó szántából jöttem ide, hanem a medve, a farkas és a nyúl küldött, hogy meghívjalak benneteket hozzájuk ebédre. Az már más. Várj egy kicsit. Ezzel bement a róka megjelenteni a dolgot a kacor királynak. Kisvártatva ki is jött, tudtára adta a varjunak, hogy a király szívesen fogadta a meghívást. Elmennek az ebédre, csak tudják hova. Eljövök én, holnap értetek, s elvezetlek. A jó hírre a medve, a farkas és a nyúl ugyancsak felütötte a Laci konyháját. A kis nyulat megtették szakácsnak, mert kurta farka van, s így nem könnyen égeti meg magát. A medve fát hordott a konyhára, a farkas asztalt terített és pecsenyét forgatott. Mikor kész volt már az ebéd, a varjú elindult a vendégekért. Egyik fáról a másikra szállott, de nem mert leszállni, hanem csak a fán maracs onnan szólítgatta a rókát. Várj egy kicsit, mindjárt készen leszünk, mondta a róka, csak még a bajszát pödri ki az én fenséges uram. S csak ugyan végre kijött a kacor király is, lassan s nagy méltósággal lépdelt elől, de a varjút szemmel tartotta, mert fél tőle. A varjú is szepegett, csak fél szemmel mert rátekinteni, egyik váról a másikra szögdécselt, úgy vezette őket. A medve, a farkas és a nyúl nagy várakozásban volt. Mind azt mondották, vajon milyen lehet az a kacor király. Kikinéztek az útra, onnan a vendégeket várták. Ott jön, ja Istenem, merre fussak, kiáltotta a kis nyúl, s ilyetében neki futott a tűznek. Megpörkölte magát, s ettől olyan bátor lett, hogy fordultában belekapott a farkas képébe, jól végigkarmolta. A farkas azt hitte, hogy ez csak a medve tehette vele, s ezért jól képen teremtette a medvét. A medve a kis nyúlnak akarta továbbadni az ütést, de a kacor király találta el, aki épp akkor ért oda. Mikor látta, hogy a felséges kacor királyt ütötte meg, úgy megrémült, hogy nyaka közé szedte a lábát. A kacor király meg attól ijedt meg, hogy így nyakon teremtették. Puszdji hát, ő is futóra. Elröppent ilyetében a varjú is. Még most is mennek, ha meg nem álltak.